kérdeztél a Robitól a gyógyulással kapcsolatban, és csak azt ki szeretném egészíteni, nem azért, mert rossz lett volna a válaszol, csak a Robi stílusra, az tényleg egy bőrkimélő dolog, hogyha elkezdünk színesen dolgozni, ott már jóval több tűzfurást kap a bőr, és valóban nehezebb a gyógyulás. Nem kifejezetten az ő stílusáról tekintettek. Aha. Én most elkezdtem szekvenszként használni, hogy nem tudom, ismeritek-e. Drágább jóval, mint a fólia, viszont nagyon-nagyon durván bevált. Tavaly kimentem dolgozni Miamiba, és ott teljesen más volt a klíma. Úgy gyógyult a tetoválás, hogy tényleg a mai napi szívem borzalmasan ilyen feltétlenül gyógyult az arca az anyukájának és az embernek, és tényleg azt néztem, hogy ami Európában itt beváltott, a párással jönnyiratot, hogy sokkal nehezebb volt, és én kicsit utána néztem, hallottam már, meg láttam a Second Skin-t, hogy használják és működik, és látottam, és az nagyon-nagyon bevált. De az nagyon fontos, hogy ha elkészítjük a tetoválást, le kell fújni baktinnal, rá kell tenni egy fóliát, és minimum 4 órát, 20 percet kivéreztetni az embert. És utána levesszük a fóliát, ezt a kivérzős fóliát, letakarítjuk, újra baktint rakunk rá, akkor lehet fotózni, és miután megszáradt a baktin, utána ráteszik a Second Skin. Hogyha valaki nem ismerni, azt kérdezem meg nyugodtan, hogy mi az, mert oké. Ez is egy fólia egyébként használják, ahogy gyógyászatban, szóval nem a tetoválásra lett kitalálva. Ez egy három rétegű, a középső réteg, amit felhasználunk, az alja az egy papi, elsőnek azt leszedjük, és ez egy öntapadós fólia, azt ráragasztjuk a felületre. Az előnye az, hogy nem kell körbe tekerni mondjuk az egész embert, mint becsomagolni, hanem csak magát a tetoválást, egy picit túllókat természetesen. Ugye mivel még nem krémezzük le, hanem csak baktint használunk, ezért rá is ragad, és miután ráragasztottuk, akkor utána a felső felé, ott van nyilatban egy elválasztás, egy perforáció, hogy lehúzzuk, és akkor a középső réteg, ami egy hajszálvékony réteg marad fönt rákapatva a tetoválásra, ami még cellőzik is. Nagyon-nagyon jó ajánlom. És itt már minden marad rajta. Ezt úgy szoktam, hogy amit szoktam mondani az embereknek, hogy vegyenek maguknak, lehet kapni gyógyszertárba, de én általában mindig levágok egy akkora darabot, amekkora elég a tetoválásra, elmagyarázom, megmutatom neki, hogy hogyan kell feltenni. Egyébként pofon egyszerű, pedig egy ember volt csak, aki elrontotta, pedig nagyon-nagyon jó. És adok neki egy darabot, hogy cserélje le, mert az első pár órában még nedves lesz, nedvedzik a tetoválás, viszont hogyha várunk egy ilyen 20 perc kivérzős időt, akkor ezt jóval csökkentjük. Adok neki egy darabot, ő hazamegy, és aznap este, hogyha nagyon nedves, vagy ha estig csinálod, akkor reggelig, tehát hagyja rajta, ameddig csak addig, amíg nem lesz ez a Second Skin alatt ilyen nedves, és akkor ő vegye le, mossa le, törölje szárazra, tegyen rá egy nagyon-nagyon kevés, hát egy H2-t javaslok, vagy a baktin nagyon jó. Tehát azért az is jó, hogyha a kuncsaft felkészül maga a tetoválásra, tehát megveszi magának a baktin, és akkor ugyanezt a műveletet megcsinálja, és ráteszi azt a szekretőt, amit adtál neki, és az hagyja rajta minimum még 1-2 teljes napig. Tehát az első fólia az egy rövidebb idő, tehát egy fél nap, a másik az maradhat rajta legalább 1-2 napig. Nagyon durván gyógyul. Ez viszont a mai napig is az orvostudományban így egy ilyen vitatott kérdés, hogy levegőn gyógyuljon a seb, vagy letakarva. Tehát egyik évben azt mondják, tehát eddig azt mondták, hogy oxigén kell neki, levegő, most megint visszatértek arra, hogy le kell takarni. Nem a tetoválás, hanem mondom a gyógyászatban a sebek. Nekem ez a Second Skin bevált egy ilyen extrém körülmények között is, ahol ilyen párás volt a levegő, és ez hozasztó, azóta nincsenek ilyen problémák, próbált ki. Na, az, amit mondtam az elején, hogy ilyen, hogy kérdezői technikai, az természetesen áll. Az igazából egy kicsit mentőzet volt, mert barátom elaludott. Megértem, és vagyok százason, de
nagyjából. Tehát az ő tetoválását, ezt még nem nagyon posztoltam ki sehová, ezt nem ma kezdtem, bevallom, de ez egy újabb dolognak számít. És azt szeretném volna bemutatni. Ezzel kapcsolatban, hogyha lennének technikai kérdések, akkor azt bárki nyugodtan tegye fel. A referenciák, amit Robi is említett, ugye itt magunk fotóztuk be, ő magyaros témát akart, minél egyszerűbbre akartam venni a dolgokat, hogy akkor legyen egy huszár és egy betyár. Ahhoz kivettünk a színházból jelmezeket, és magunkat használtuk fel modellnek. Itt most nem arról volt szó, hogy a saját személyünket tetováljuk meg, mert akkor Halmas Bélát tetoválhatott volna magára, vagy nincs itt, hanem itt maga az, hogy most minek használjunk egy idegen embert semmi. Különösen majd mutatom, hogy eltorzítottuk a Photoshoppal a fejemet is, meg görbe orr, meg tehát ahogy egy betyárosabb lett, meg hogy nem hasonlítson annyira, itt pedig a huszár. A befotózásnál nagyon fontos volt, hogy honnan jön a fény, milyen pózban áll, mert most már nagyon terjed a realizmus, és biztos észrevettétek, egyébként 2 év és már senkit sem fog érdekelni egyébként ez a nagyon divatos dolog, mert most mindenki csak azt csinálja, hogy legyen egy, nem mindenki, azt mondom, de a legnagyobb sztárok is jöjjön egy fotó föl, és semmi koncepció, semmi. Hogyha megnézitek, úgy van lefotózva, hogy csak a tetoválás látszik, nem is látod, hogy hol van a testén. Az se zavarja őket, ha hátrafelé néz, hogy nem halad a testáramlatokkal, stb. Ez 1-2 évig még megy, de nem sokáig fog. Itt például ugyanúgy realizmus, de már lehet tovább gondolkodni abban, hogy beletenni majd élőbe, meg lehet nézni, lesznek benne ilyen kis minimálok, meg itt maga az, hogy így lett elfotózva, ez úgy nagyon-nagyon fontos volt, hogy hova lesz. Tehát ugye ő mondta, hogy bal karjára, ezért néz ugye abba az irányba, hogy ne hátra. A kard az ugye megint csak meg fogja adni a testnek ezt a fajta áramlat, tehát ami errefelé halad. A fény szintén ugye ne hátulról jöjjön a fény, hanem szemből. Hogyha megnézzük egy karnak az áramlatait, meg hogy melyik a fő része, hogyha egy kart nézzünk, egy teljes kart, akkor a fő motívum az mindenképpen ide a külső nagy felületre esik. A következő lépés ugye az alkar. De ennek az alkarnak mindig a belső része, a felkarnak a külső része. Ez megint ad egy áramlatot, egy olyan áramlatot, ami nem annyira egyértelmű, mint a Robinak a munkáinál, hogy ő meghúzza a vonalakat, de mégis érezhető, hogy honnan jön a fény, merre fordul, merre tart. És ez megint csak pofon egyszerű volt, mert Gábor elhozta a jelmezeket, megcsináltuk a fotót 10 perc alatt, és kész volt az egész karnak a terve. Csak tudnom kellett, hogy oké, hova állítsa a kezét, hova rakjuk a fényeket, és kész. Ja, igen, a betyár. Ott viszont már az ellenkező irányba néz, ugye, mert a alkarnak, ugye, ott már elfelé kell haladni a mintának, mert hogyha így áll normális pozícióban egy ember, akkor nem nézhet hátra. Tehát ugye ott úgy kell nézni, hogy az alkaron mindig így kifelé haladjon, itt meg előre. És itt ugyanúgy lett befotózva ez, hogy megadja ezeket az irányokat. És hát én megkérem a Gábort, hogy mutassa meg a tetoválását. Itt még nincsen kész. Tehát itt még nincsen kész. Ez, hogy itt a belsőt, ez csak egy vizessel így gyorsan, egy kis vízhigítással gyorsan felhúztam egyszínűre, ennek megvan az oka, erre majd visszatérek. Tehát, hogy itt nincsen semmi, csak egész egyszerűen szándékosan ilyen foltos, így gyorsan felhúztam. Tehát, hogyha megnézitek, itt is még lesznek
vonalak, meg dolgok, amik szintén majd a testnek az áramlatait megadják. Muszáj volt kompromisszumokat kötni, tehát minden nem egyezhet meg a vonalakkal, de ugye előrefelé néz. A testnek ugye itt így jönnek az árnyalatai, bár hiába halad erre a test, ezekkel a mi a gombokkal, igen, azzal megadtam ugye a vonalát. Plusz, ugye ezt itt felhúztam így az alapot, itt még látszik, hogy halványan ugye elkezdtem ezeket a szokásos ilyen izéket és vonalakat, amik még ki lesznek erősítve, és ide szövegek lesznek írva rá a mintára. És ez sokkal jobb, hogyha így alkalmunk adódik, hogy több alkalmas legyen egy tetoválás. Elsőnek itt is, mint a belkarján, felhúzni egy színűre, és utána rátenni ezeket a feliratokat, vonalakat, firkákat, vagy akármit, mert akkor gyógyulás szempontjából a végeredmény sokkal erősebb lesz, mint ha most megcsináltam, és megpróbálom körbeszínezgetni. Itt viszont, hogyha ráteszem majd a feliratokat, azzal megint meg fogja adni ezt a vonalat. Ugye a kard megint csak megadja ezt az irányt. Itt pedig maga a betyár, ami erre néz. Hát ugye itt még nincs kész az alja, meg ugye itt a belkar hiányzik, amire innen fog indulni egy daru madár, de az már csak ilyen minimálban lesz. És ezzel csináltam meg így egyszínűre az alapot, amire később rákontúrozok egész egyszerűen. Úgyhogy... Tehát nagyon sok helyen értész ez a tetoválás. Színét tekintve egyébként látszik is, hogy ez egy ilyen monokrom, annak ellenére több színből raktam össze, ezt még intenz festékkel kezdtem el, de egyébként folyamatosan váltok festékeket, mert egyszerűen megunom csak a színeket, az semmi jelentős oka nincsen, de mondjuk az intenz kampány annyira nekem személy szerint nem fekszik, de most például már is felejtettem a nevét, World, igen, azt használok, egy pár napja próbáltam, és nagyon bevált. De nincs minőségre különbség, hogy interneten már akármi jó festék, de ez intenz festékek kellett, szürke, meg az olajzöld keverékkel, természetesen keverőfehérrel, meg sima fehérrel, feketére én is ugyanazt használom, mint a profi, meg sokkal dynamicot. Hogyha valaki esetleg olvasta a weboldalon, még ott Silverback van, régen azt használtam, de nem tudom, régen nekem nagyon bevált az a fekete, aztán utána, mint hogyha maga, nem tudom, hogy egyetértesz, de mint hogyha megváltozott volna maga a produkt is, és így egyre rosszabb gyógyult, ami előtte nekem így tök jól bejött, utána egyre rosszabb lett, és így van. Aha. És akkor megismertem én is ezt a dynamicot, ami nagyon fontos, hogy nagyon jó színhez is, szín alá. Amikor az elején megcsináljuk a satírokat, amire később rászínezünk, nem dobja le magáról, míg a Silverback ledobja magáról a színeket. Tehát, hogyha mondjuk van egy sötétből át akarunk, egy feketéből át akarjuk vinni a feketét színbe, ott, ahol kimossuk a feketét és rámossuk a színt, a legtöbb festékről ledobja magát. Meg amivel megint csak egyetértek, hogy ezeknek a jó színsoroknak a feketéi tényleg szarok. Tehát én megveszek egy színsort, kiveszem a feketét és dobom ki a kukába, bontatlanul, mert számomra használhatatlan. Úgyhogy ezt ezekkel a színekkel raktam össze. Ami nagyon fontos technikai különbség, hogy körtűkre váltottam a magnumok helyett, mert sokkal masszívabban ezt a tetoválást 2 éve kezdtük el, ugye? 2,5 éve kezdtük el. Csak nem azért, mert hogy olyan sok-sok óra lett volna benne, hanem ugye mellette én is járok ki külföldre, ő is fellép, stb. Így nehéz mindig időpontot találni, így a szabad időnkben, hogy folytassuk. De most már azért a finishbe jár a dolog.
viszont itt látszik, hogy egész jól megmaradtak ahhoz képest, hogy 2,5 év után ő közel volt Tájföldön, meg mindenhol, és mégis. És közel rá kellett, hogy jöjjek így idővel, hogy a magnumtűkkel nem lehet olyan tartós tömör felületeket betenni, mint a körtűkkel. Viszont, amit viszont nem tudunk körtűvel megcsinálni annyira, azok a színösszemosások. Tehát én most már a magnumokat színösszemosásokra használom. Igen? Itt megint csak az a szabály érvényes, ahol minél kisebbet. Tehát minél kisebbeket használjuk. Húzott tűk vannak, ugye, meg körsatirok. Húzott tűből minél följebb megyünk, annál rosszabb vele dolgozni. Már egy húzott 9-essel már nem lehet, legalábbis én nem tudok normális, vannak, eltömődik. Tehát én azt mondom, hogy én egy 5-ösig használok húzott körtűket, és 5-ös húzott tűvel színezek, ugyanúgy telítek. Amire figyelni kell, hogy ne sértsük nagyon a bőrt, viszont a húzott 5-ös körtű nagyon masszívan berakja a színeket. Persze az ilyen nagyon nagy felületeket, mint ott a háttér, arra berakok egy 23-as magnumot, egy 0,25-ös íves magnumot, de maga, inkább itt mutatom így, tehát ezeket a részeket mind húzott 5-össel, 3-assal, akkor 5-ösből használunk körsatírt is, egy 11-es mindig berakok, vagy egy 13-ast, amivel kicsit összébb lehet mosni, és még masszívan lehet pakolni, följebb már nem megyek. Magnumból használok 5-öst, 7-est, és nagy ritkán 13-ast, meg a 23-ast, az ilyen nagyon nagy részekbe. De nekem inkább most már az lett az új technikám, pontosan ez nem az én technikám, hanem ez egy ilyen közösen kialakult technika, így most a realizmus világában, hogy kis tűkkel bepakoljuk masszívra. Egy kicsit van a Photoshopon egy program, amit megmutatok, és ez egy nagyon nagy segítség. Az. Az egyik fotóban, akkor az is jó. Na, lassabban, hogy lássák. Tehát itt a Photoshop. Használtok Photoshopot? Igen. A Photoshopra, amikor beviszem a képet, akkor a filterbe ez külön választja a árnyékokat és a színeket. Kezeljük is akkor. Én ezt a felsőt, én ezt le szoktam húzni. Ezt húzni. Ezt a felületet, és ezzel lehet, minél lejjebb vesszük, annál jobban szétválnak az árnyékok. Azt is lehet, hogy csinálsz egy ilyen mentést, meg egyel finomabbat, és ezzel így tökéletesen meg lehet találni az árnyékokat. Ez mondjuk főleg portrénál egy kisbabának, amikor jön valaki, hogy a gyerekét tetovált fel, és egyszerűen hoz egy olyan képet, mondjuk általában én megcsinálom magam a fotót, viszont nagyon nehéz megtalálni az árnyékokat. Na most ezzel a programmal, ezzel a filterrel nagyon könnyű, hogy egy női arcon. Na most, amikor áthúzzátok a pauszt, akkor ezeket az árnyékokat is át lehet rajzolni. Nagyon sok tetováló egy ilyen burgaszabás mintát csinál, így nekem kiigaz. Én nagyon kevés vonalat használok, de ez most kinek mi esik kézre. Hogyha ez segítség, akkor ezeket az árnyékokat át lehet rajzolni. És ezeket érdemes
úgy tetoválni, hogy ezeket nem karcoljuk fel. Én szeretem felkarcolni, mert én színnel, halvány színnel felkarcolom, hogyha mondjuk az ő esetében egy szürkével, a vizes szürkével felkarcolom, mert én mondjuk ebből csak a szemnek a vonalát, ugye az arc, a orrvonala, tehát én árnyékokat föl se rakok, tehát én nekem nem zavaróak a felkarcok. Viszont, hogyha szükségünk van az árnyékokra, akkor mindenképpen úgy csináljuk, hogy amikor feltesszük az indigót, akkor meg kell várni, míg megszárad, és fixatív sprével le kell fújni, és akkor nem fog lekopni az indigó menet közben, és akkor már tudunk úgy tetoválni, hogy nem kell felkarcolni, viszont fixatív nélkül nem nagyon fog ez összejönni. És mindig meg kell várni, hogy megszáradjon. Tehát amikor felhelyezzük az indigót, akkor is meg kell várni, rá a fixatív, és utána is meg kell várni, hogy az megszáradjon, és csak utána kezdjük el. Akkor több árnyékot fel tudunk vinni. Igen? Rendesen a művészállátos fixatív? Nem, nincsenek hülye kérdések, soha nem nevet nincs egyáltalán, csak hülye válaszom tudok. Nem, én sem hallottam róla sokáig, tehát hogy van fixatív. Egyébként olyan szaga van, mert esetleg így befogom, és talán, hogy ezt nem káros, de nem. Volt meg hátul egy elnekezés, hogy ugyanezt? Nem, ezt a művészről, vagy azért, ezt a művészről, nem, ezt azért valamelyik tatódílerről meg tudod venni, ugyanúgy. Szóval feltesszük így a mintát, és egy körsatírral, tehát ott ugyanaz a szabály még most is nálam, mint azelőtt, csak lecsökkentettem a tűméreteket, és a magnumot egy kicsit háttérbe szorítottam. Ja, ami nagyon fontos, hogy az íves magnumot, azt ne használjunk kicsibe, mert semmi értelme, és nem jó. Azért van csak, hogyha túl széles a magnum, és benyomjuk a bőrt, ott a két sarka, ugye mivel már túl széles, ott erősebb lesz a festék, mint középen, ugye, ahogy benyomódik a bőr. Ezért kell csak úgy íves legyen. Egy 5-ös magnumnál sokkal masszívabb, hogyha egyenes. Úgyhogy már 13-astól már azért lehet használni. Tehát mint itt is, itt berakom egy elsőnek a feketéket. Ami nagyon fontos, hogy a feketéket próbáljuk meg minél jobban háttérbe szorítani egy színes tetoválásnál, és felváltani egy fekete közeli színekre. Mert a sok feketétől bedöglik a tetoválás, és hogyha az egész tetoválásban kevesebb a fekete, akkor feketének fog hatni egy sötét kék is, de az akkor is sötét kék marad. Egyébként vannak nagyon jó ilyen fekete közeli színei az összes színsornak. Úgyhogy az ilyen barnás mosz, azt hiszem, az ugye? Te jobb akárkodnál. Az nagyon jó erre. Tehát elsőnek a sötéteket berakom, utána lehet ezeket a részeket ugyanúgy szinte, mint itt, kitölteni körsatírral. Ugyanúgy, mint itt ilyen szétválasztva. És miután ez megvan, arra szépen rá lehet menni egy kicsit a végén magnummal, és így szépen kimosogatni. És ennyi. Sokkal masszívabb lesz. Akkor elviszem, de gondolom, ez itt egyszerű volt itt a filternél. Most már elkezdhetjük azt a részét, hogyha valakinek kérdése van. Egyébként még egy apró dolog szakálnom. Itt mondjuk nem kellett ezt a technikát használni, amit most elmesélek, mert itt nagyon kevés a világos rész, de mondjuk egy teljes ősszakálnál próbáljunk meg 2 alkalomra építeni a tetoválást. És az első alkalommal hagyjuk a feketét és rakjuk be, egész egyszerűen csak szálanként, tömegével, a hajnál is húzzuk be a világos részeket. Ezt sokszor használom olyan részén is, ahol a haj mondjuk így kilóg és sötét a háttér, és hogyha nagyon-nagyon nagy mennyiségben van jelen a világos szín, akármennyire finoman dolgozunk, be fogja fogni a sötét részek, ugye, mint ott a köztes lévő
a szálak közötti sötét szakaszok. Erre azt a trükköt lehet használni, hogy egész egyszerűen felrakjuk a világos részeket csak. Akár lehet az egy olyan alkalmat csinálni, amikor csak egy ilyen technikai alkalom az elején, fehérrel, talán egy árnyalatnyi szürkét belerakhatunk, egészen egyszerűen felrajzoljuk a teljes hajat, szakállat, vagy amilyen színű. És a következő alkalom, akkor ott lesz fenn. Egész egyszerűen kiteríthetjük a köztes szakaszokat végig mindenhol, és utána visszahúzhatjuk rendesen a szálakat, a szálaknak a fényei, sötét részei. De lehet egy ilyen technikai alkalmat belerakni az elején, ez nagyon hasznos. Ja, még egy nagyon fontos, amit még változtattam, hogy a voltszámot a minimumra vettem. Tehát, hogyha ilyen körtükkel dolgozunk, kis tükkel, akkor ilyen 7 volton, persze ez trafó és képfüggő, én még mindig rotatív képeket használok, és nem is fogok kényelmi szempontjából sem, zaj szempontjából sem eltérni tőle, de nem minden esetben jók azok, tehát satírhoz nem is csinálok satíros tetoválásokat, nem is tetszenek, de túl mélyet is, meg túl erős. Viszont kis tükkel is teljesen levet volt számmal, mint hogyha bele masszíroznánk a töltet, úgy kell dolgozni. Kezdjünk el olyan szakmai kérdésekkel foglalkozni, akár ezzel kapcsolatban, akár mással, teljesen mindegy. Amit nagyon sokan feltesznek Facebookon, meg itt-ott, mindenféle kérdéseket, arra szívesen válaszolnék. Nem feltétlenül kell, hogy az én munkámmal kapcsolatos ebben, semmi. Bármi, ami azért, hogy feljegyünk gondolom. Na. A körsatírral, körkörös mozdulatokkal vagy a satírozási iránynak megfelelően kell használnunk a körsatírt? A körsatírt azt minden irányba lehet, de magukmal ugye nem ajánlatos visszafelé haladni, mert el is emelkedünk ugye a tűntacsört, és ezáltal sem finomos lesz az egész fele magummal előre, meg oldalra, míg a körtűvel minden irányba lehet, és én körkörös mozdulatokkal szoktam. Most már magummal, mintha egységtel dolgoznál, ezzel rendesen bele kell mozdulni, meghúzod, hogy 3 irányba, ahogy ez kényelmes, és így szépen ilyen körkörös mozdulatokat teszem bele. Vagy úgy, mint egy filccel, úgy is színezhetsz, mint egy vastag filcról, egymás mellé, ugyanúgy. Igen? Most kimondod a varázslót, hogy más eszközökhez hasonlítod a tetováláshoz használt ügyet, mennyire tartod fontosnak az, hogy a tetováló minél több művészeti eszközt próbáljon és használja rendszeresen, ez fejleszti a tetoválási készségét, tehát lehet azt hasonlít felől, most mondtam az ecsetet, vagy a pénztól, hogy ezeket be lehet tenni a bőle való munkához, és pozitívan fel lehet használni ezen tapasztalatokat. Tehát, mert én azt veszem észre, hogy nagyon sok művész, tetováló is, tetoválnak egyfajta szakirányban, amit elfestett, de mondjuk soha életében nem festett oldalra. De mondjuk ugye festeszés, elég sokan gondolom, és festés közben gondolkozom azon, hogy az a képed, azt tetkóba hogy csinálnád meg, hogy valósítanád meg, hogy ültetnéd el fölget. Gondolom, ez mindig ösztönöz, fejleszt téged, és szerintem nagyon sokan meg erre nem gondolnak. Tehát a Robinál például ugye egy fametszet, vagy egy gészkarc, vagy egy figyeltő, az ő stílusához fantasztikusan passzol, vagy egy akvatinta, ugye a dolfölkös részhez. Tehát nyilván Robinnak is, hogy engedő a szabad ideje, lenne lehetőségenek helyszín, lehet, hogy teljes szívesen akvatintázni a gészkarcolgatnál szabad időben, hogy mennyire javaslod ezt te Csabi, hogy aki mondjuk realisztikus színes tettókat akar csinálni, ezek kezdjenek festeni, hogy akvarellel, olajjal. Abszolút. És ne felejtsd el, hogy ez a tetoválás ugyanolyan régió, mint a festészet. Engem például nekem most egyre azon vagyok, hogy egyre
visszavettek a tetoválásról, hogy több időt adjak a festészetre. De ez is egy képalkotás, ugyanúgy, mint minden más, és elengedhetetlen. Tehát nagyon fontos. Tehát számomra az, aki nem rajzol, nem fest, az nem a művészi oldaláról, mert az az alapja mindennek. Tehát ezt muszáj csinálni. Viszont másrésztről azt is megértem, hogy én például azt mondom, hogy csak ezt töltenék ki az életemen, akkor én nem sokáig csinálnám, az biztos, mert én nem bírom a monotonitás semmiben, még a jó dolgokban sem. Tehát nekem az, hogy legyen energiám, meg ihletem, ahhoz nekem muszáj más dolgokat is csinálni, hogy változok rá. De természetesen nagyon-nagyon fontos. Viszont aki realizmussal foglalkozik, még ami nagyon fontos lenne, az a fotózás. Egy alapszinten meg lehet tanulni, most vettem egy ledes lámpát, ami nagyon jó fényt ad, nagyon éles árnyékokkal. Az nagyon fontos, ugye, hogyha megnézed a tetoválásunk, hogy legyenek árnyékok, attól lesz plastikus. Egy igazolványfotón felismered az ember, pedig nincs rajta árnyék. Tehát ott olyan film árnyékok is meglátszódik, egyből nem fog soha. Úgyhogy én még a fotózást is nagyon tanácsolnám, én nem mélyültem el abba a lenyomva, inkább a fényekkel játszom. Gondolom, referenciának a fotózáshoz teljesen passzol. Még Munkács is festett fotó alapján, és ugyanúgy, mint ahogy használtak a fotókba a stencil, az a festészetben régen a kivetítéssel csinálták, és a 900-as, nem az 1900-as, hanem még 1000 évvel korábban, 900-as években is alkalmazták a Camilla Obscurával, de kivetítették a képeket, előtte négyzetlázsozták. Tehát ezek segédeszközök, a fotó is, nem tud senki lerajzolni feléből egy állatot, egy ember, ő minden esetben hogy azt mondják, hogy csinálja egy ilyen kompozíciót, ott a fotó referenciának meg kell fotózni. Ha valaki portrét akar a családjáról, akárkiről, sokkal egyszerűbb, hogy lefotózol be. Oké, hova szeretnék, mekkorát, arra felé forduljon, úgy jöjjön a fény, és te megcsinálod, és 2 percet foglalkoztál vele, és akkor öröntálják az egy külső lámpát, ne ezeket a softboxokat, hanem egy éles direkt fénykapni. Igen. És akkor kész. Kérdezik? Folytassuk, mert naponta jönnek. Igen? Nekem is látnám egy kis a Photoshopot, tehát vannak azok a realisztikus mintákat, és annyira szépek, élénk a szemek, amit valahol vagy az szép is, Photoshopból, de ha nem, akkor meg azok festőek, tényleg szépen, mint a Tehát egy jó fotó, egy kicsit felhúzott, most amikor lefotózol egy tetoválást, előtte szépen bekened, vagy paktinnal a legfényt neki. Ugye amikor megnézed kiszáradva, akkor megint más évőbe, mint egy fotón. Utána a Photoshopban egy kicsit erősítesz rajta, az kész. Ez tény, hogy ez megzavarhatja a tenézet, hogy ezt hogy csinálhatta. Valójában nincsenek csodák. Viszont nagyon sok nagybetű tetováló kikerül Oroszországból, északi országokból. Nagyon-nagyon fontos hozzátenni, hogy milyen bőrökre dolgoznak. Tehát bármilyen viccesen is hangzik. De mondjuk ott, ahol 9 hónapig tél van, és mindenki hullafehér, hogy tényleg olyan bőrökre is dolgoznak, hogy irányíthatja a tetoválást. Tehát ez is számít. Hogyha elmész dolgozni Miamiba, vagy Spanyolországban valami, nem fogsz soha olyan referencianyagot összeállítani, mint a mondjuk Oroszországban vagy Svédországban tetoválnak. Nehéz így, hogyha nem kérdezik. Megírhatjátok levélben is. Minden nap van egy kérdés a Facebookon. Legalább egy szakmai kérdés, és jövőben mindig azt hiszem észre, hogy nehezebben jönnek ezek a dolgok, ezek találnak ki azt a szemináriumot. Igen? Nem, én az előzőben kérdezem, hogy amikor a fekete
rászínni. Hogy a fekete alapárnyú az el van vizezve, vagy csak egy festék elhagyással van a halálmútra, Igen, és a rágányú szín az teljesen szinten, az sincs vizezve. Így van. A feketét az elsőnek ugye kimosom, csak ilyen elhagyással, utána egy kis vízzel ráfinomítom, a színt ráviszem, és hogy kell, néhol vagy akár két szín között is, nem csak fekete és szín, hanem szín és szín között is, néha, de csak miután már ki lett terítve, akkor lehet vizezni. De hogyha vizezzük a színt, akkor az gyógyulás után idővel az nagyon-nagyon ki fog halványulni, és azokon a részeken, ahol vizeztünk, ott el fog tűnni, és alatta megmarad, amit tömören beraktunk, és ettől ilyen darabos lesz. Ezért, hogyha összemosunk két színt, azt teljesen színnel mossuk össze, és utána rá lehet, miután tényleg össze van, egy picit finomítani egy magnummal, egy íves magnummal, egy nagyon-nagyon kevés deszvízzel, vagy vízben áttott festékkel a saját színével az összemosáshoz csak és kizárólag ahhoz. Hogyha valamiért nem megy be a bőrbe a festék, és úgy éreznék, hogy vízezve jobban belemegy, akkor inkább azt csinálod, hogy előtte vízzel átmész azon a területen. Akár rakhatsz bele egy enyhe színt is, az alapszínét, hanem vízzel megnyitod a bőr pólusait, és utána már sokkal jobban fog menni. Igen? Egy színes realizmusnál, hogy szeretnék felharcolni a elődeonitát. És hogy kerül el azt, hogy nagyon sok Mert a felkarc az nem marad meg, a felkarcot kb. Eltakarjuk, mint mikor egy erős káblápot készítünk. Tehát voltaképpen a felkarc az nem fog meglátszódni jó esetben, csak akkor, hogyha nagyon mélyen és erősen rakjuk el. De egy 3-as tűvel nagyon finoman vízzel felkarcoljuk, és ne is vigyük olyan túl mélyre, az egy jó pár hétig, hónapig fennmarad. Érdemes egyébként, én azt szoktam csinálni, hogy elteszem a pauzt, hogyha felkarcolom. Én szeretem úgy, hogyha fent van minden. És nem kell azon figyelnem, hogy csak alul dolgozhassak, mert ugye különben letörlök, meg hogy állandóan arra figyeljek, hogy milyen irányba törölgetem, hogy ne töröljem el az indítót. Én ezért szeretem felkarcolni. De, mint mondtam, nagyon fontos volt az árnyék részeket sosem szabad felkarcolni. Azt akkor hagyjuk meg. Sokkal jobban járunk, hogyha mondjuk hogy van 3-4 óránk, és azt a területre koncentrálunk, hogy készre csináljuk meg. Sosem legyen az, hogy mondjuk berakjuk csak a feketéket, és következő alkalommal rászínezünk. Az nem fog egyszerűen jól gyúrni, és nem lesz jó. Mindig egy adott területet full készre csináljuk meg, ahogy tudjuk. És én ezért inkább elrakom, amíg el nem készül a tetoválása az indigót. És hogyha esetleg visszajön 2 hónap múlva, mert beteg lett, vagy akármi, és nem tudott jönni akármilyen oknál fogva, vagy meg is fél év múlva, és már nem eltűntek a vizes felkarcok, azok el szoktak tűnni, hogyha jól karcoljuk fel, akkor csak folytatólagosan felveszem újra az indigót. Tehát én inkább ezt mondanám, hogy inkább nagyon-nagyon jóval kisebb mélységbe karcolt fel, kis tűvel, sok vízzel. És érdemes, hogyha felrakjuk az indigót, mellé egy olyan részre, ahol sötét lesz, oda egy pár próbavonalat húzni, hogy mennyire erős a felkarcunk, vagy mennyire halvány. Amit utána tudjuk, hogy le fogjuk takarni. Itt például mondjuk itt a szakállat, ennek az oldalán, ahol sötét, az egész, meg fekete, oda mondjuk húzhatunk bele 1-2 vizes, az üres területre 1-2 próbavonalat, mert ahogy az indigó lila vonalán ugye végighúzod a felkarcot, nem tudod megállapítani tulajdonképpen, hogy mennyire erős, és lehet, hogy túl erős, de lehet, hogy annyira halvány, hogy már a következő alkalomra se fog meglátszódni. Úgyhogy 1-2 próbavonal, és rakd el az indigót. Így nem fogja megfogni a szint. Most, ugye? Nem tudom jól látni, de szoktam most már az első közösségben, hogy egy rész mégis eltérő, amikor szeretetlen, akik az általánzt a bőr, amit mondtam, hogy szabad kézbére bevezethetően. Hogy ott használod ezt a nagyon finom vonalat, és elhalványítását, hogy ezt ugye elműködések rá.
Hát az egész tömör fekete, és nem egészen értem pontosan. Tehát ott, ahol itt kiemelem, arra gondolsz, hogy hegyeknél? Hát akkor így elfogyott van Ott egyszerűen csak így kiemelem. Csak hogyha nagyon lassan emeled ki, akkor pontos lesz így a vége, úgyhogy azt érdemes, hogy egy ilyen lendületesebb gyorsan mozdulattal kiemelni, de ezt ugyanúgy bekontúrozom, felkarcolom előtte, hogy ne kelljen megint arra koncentrálni. Meg itt az alsó részen, itt a hajlamban látszik is, hogy csak így magam járt került a testére, és hogy csak így felhánytam a vonalakat, nem figyelve annak a szabályosságára, meg a szépen, de azt sem milyen tűvel csináltam, mert utána azért szépen újra ki fogom húzni, de ötös körül meg hármas, tehát mindig a nagyokkal kezdjük, amit szépen utána lehangosítunk. Bár vannak a mesterbe, utána lehet, én úgy szoktam mondani, hogy mindig a nagyokkal kezdem, és lehangosítom az élét, mindig lejavítgatom hármassal. Egyes megpróbáltam életemben szerintem, ezért nem véltem meg a progresszívon, most már kipróbálom, hogy tényleg lehet ezzel, de semmit, egyszer nem is fogom csak diszkuszni, hogy nem tartom meg a festőt. Tehát 0-25-ös 3-as jég nagyon-nagyon vékony vonal, biztos nagyon jó szép kis pontosításokra. A követ, igen? Tehát a szürke átlatosnál általában a hívított testséget használunk, vagy begyelet Fekete-fehér satíros tetoválásoknál. Most már bárki jöhetne, ahol bármilyen fizetletesen csinálná, mert egyszerűen nem érzem. Én akkor azt szoktam mondani, hogy valaki ilyet akar, hogy legyen monokrom. És akkor nem muszáj, hogy ilyen zöld vagy kék alapú monokrom, akkor lehet szürke alapú monokrom is. Ez csak ízléstörésem. Én akkor, amikor én próbáltam megcsináltam, akkor én csak kiraktam több tesztvizet és több márkot adtam érzésre. Nem raktam ki ilyen több cseppes bakot, bár aki ennek specialistája a fekete-fehér tetoválásoknak, az úgy csinálja, hogy kirakja, és akkor egyik 10 csepp feketét a másikot, 8-at a harmadikot. Ezért is igen, így van. De lehet kapni ilyen szerpeket is, csak ugye azok időben úgy is változnak. Tehát, hogyha most elkezdesz vele dolgozni, mert közben visszamész a sötét-feketébe, azzal visszamártasz a izébe, és a kék cseppes feketébe, ami a világos lett volna, és a végén már úgy összekeverhetnek a sorrendek, hogy értelmét veszti. Tehát úgy elvileg akkor ezek szerint ugyanúgy ki kellene mosni a tünket színváltás előtt, mint mikor színnel dolgozunk. Úgyhogy valójában én ezt Itontól is mondta, hogy ő sem rak ki túl sok izét, csak egy pára, ezért az csak így érzésből. De rakhatsz ki egy pár olyat, idei jelöletekre festékek vannak, csak arra vigyázz, hogy mindig most ki. Ugyanaz lesz a legsötétebb, amit elején a legvilágosabb volt. Meg a fekete-fehérnél a világosból megyünk a sötét felé. A színes tetoválásnál sötétből megyünk a világos felé. Persze ott is vannak olyan trükkök, hogy felrakok egy világos arcalapot és visszasötétítek rá, de az nem a feketét jelenti, hanem annak az árnyalatát. Így például itt mondjuk felteszem ezt a tónust, és ide ezzel a halványjal, nem tudom, mint a kivetíteni lehet, hogy nem látszik, így visszasapírozok rá. Ugye itt érdemes ebből alulról fölfelé, hogy az árnyék a fény irányával is megegyezzen, ellenkező. Ugye, mert akkor tudom kimosni, kiemelni belőle. Tehát így visszatérek egy kicsit, változik az a sorrend, hogy sötét, közé, világos. Tehát elsőnek a legsötétebbek, aztán jönnek az ilyen világosabbak, és arra egy kicsit visszasötétítünk, és utána a legvilágosabbak. A fekete-fehérnél meg sapírnál megyünk, ugye berakjuk a feketéket, és utána a világosról megyünk a egyre sötétetre, mint a grafita, amikor dolgozom. Szerintem sokkal születne az, hogy a igény, én most is nem egy órás lett volna, csináltunk egy olyat, akkor azt arra gondoltam, hogy berendezni egy kozmetikai széket, asztalt, mindent lámpát, hogy lássátok az előkészületeket, és nagyon-nagyon fontos. És itt helyben megcsinálni egy tetoválást. Egy full arcra nem hiszem, hogy lenne
lehetőség, mert ez túl hosszú idő lenne, de mondjuk egy arcrészre benne hallja a szem bőrszínekkel, szerintem azt már elegendő lenne, hogy ő technikai, szakmai kérdéseket szűrjön, és akkor azt ki is lenne vetítve, meg az itt lenne a terem közepén, és akkor lehetne élőben sokkal már szakmai oldalról figyelni, mint hogy én most itt beszélek így egy félkészletolásról. Szerintem így élőben sokkal hatásosabb lenne, vagy ez sokkal jobb, mint egy fesztivál is, mert ott csak nézetem, nem tudsz feltenni kérdéseket, ott viszont látnám nem is, hogy milyen tűvel, milyen festékkel, milyen technikával. Hogyha van rá igény, akkor egy ilyen csinálhat a szövetség. Úgyhogy ha nincs több kérdés, akkor fejezzük be már, és a következő alkalommal majd készülünk egy ilyen. Igen? Azt nem tudom, hogy nem tudom, különböző festék márkák egy színsorban, egy dolgozol-e úgy, különböző márkákat kapcsolódik. Igen. És úgy van, hogy a fordulók. Nem, majd, tehát hogy kompatibilisek a színek egymással gondolsz. Amúgy igen, abszolút, tehát a feketét soha nem szabad színekre venni. Az soha. Az rosszul fog gyógyulni, ledobja magát, nem jó reakciókat látni. Viszont én ugyanúgy most váltottam színsort, és hiányolok egy-két színt az Eternából is, meg az Intensből is. Tehát most megvettem majdnem a teljes színsorát, a Börtönösszín, de annyi fölösleges szín van benne. Tehát vannak olyan, hogy más néven teljesen ugyanaz a szín. Tehát érdemes azért válogatni, viszont egy csomó színt hiányoltam belőle, például a kék koncentrátum, az a nagyon-nagyon erős kék, az például nincsen meg abban, és az például az intenszes is, az például Eterná. Vagy az intenznek van a mosz nevű sötét színe, ami ilyen barnás, de nem lehet megmondani, majdnem fekete. Na, azt lehet fekete helyet használni, és azt a színt már keverheted mondjuk zöldel, kékkel, attól függ, milyen irányba akarsz sötétíteni. Tehát akkor nem a feketét kevered, hanem azt a színt. Tehát én azért így használok több színt, nem csak egy márkát. Minden zicsoportban dolgozás kell használni? Nem, 35-ös tüzet használok. Mert az a legmasszívabb pakolni ide, a nagy magnum, a könyves magnum volt 0-25-ös, de abban nem is lehet szerintem 35-ös kapni, legalábbis a sárgényén. Nem, a 30-as, nem. Hát az nem jobb a de 5-ösből, meg 7-ösből húzókból használok 0-25-ösöket is. De mellette van 0-35-ös, de az tényleg csak arra az nagyon apró részekre, hogy éles maradjon, akkor arra visszanyúlok, de nem fő tűként használom, hanem tényleg már csak a végén kiegészítésekre. Meg a másik, hogyha használok, észreveszétek rá, hogy egyre vastagadnak a tűnnek. Nem vannak meg annyira összehúzott fel a sárgánynak a tűi, mondjuk egy 3-as, a tetoválás végére már vastagabb vonalat húzni, mint az elején. Tehát akkor is jó, hogyha van a végére egy 0-25-ös, és akkor szemilla azért hajszára visszahúz egy 0-25-ös, mivel ilyen élekekkel húzol, akár feketével, akár fehérrel. Köszönjük, hogy eljöttetek, hogyha nincs több kérdés, ha van, akkor írjatok nyugodtan, ha tudok, válaszolok.